Sziasztok, üdvözlök mindenkit! Hát ebben a videóban ismét szerelünk, mert hogy már a korábban bemutatott ilyen fényszórórácsot megpróbálom föltenni, illetve vásároltam én egy ilyen kormányra rakható USB töltőt, és elvileg a fényszóróban van már egy ilyen gyárilag előkészített foglalat, ami értelemszerűen a gyári kialakítású ilyen USB töltőhöz van, de megpróbálom megnézni, hogy ezt miképpen lehet csatlakoztatni, mert lehet, hogy tényleg csak egy ilyen kompatibilis Kawasaki csatlakozót kell ehhez majd rátenni, és akkor az úgy is működik. De azt olvastam, hogy egyes modelleknél azt a csatlakozót szoftveresen kell engedélyezni, úgyhogy mindegy, kimérem, hogy egyáltalán van-e ilyenkor benne áram, vagy esetleg azt tényleg csak márka szervizbe tudják nekem megoldani. Mert amúgy be lehetne kötni közvetlenül az akkumulátorról is, de azt meg nem akarom, hogy mindig áram alatt legyen, mert ugye ha közvetlen oda kötöm, akkor mindig áram alatt lesz, és az nem biztos, hogy túl jó. Na, hát akkor álljunk neki. Na, lehet, hogy így első ránézésre ezt könnyebb lenne felszerelni, mert ugye itt csak két csavar fogja, de nem biztos, hogy elég mélyen megy itt a furat. Lehet, hogy majd itt ki kell majd vágni belőle, vagy ezt az egészet esetleg majd le kell vágni, és akkor majd van az én Patrik barátom, ő fog ide hegeszteni egy másik fület, csak az a baj, akkor meg újra kell fényezni, vagy festeni ezt az egészet. Annak meg nem örülnék. Na mindegy, mivel először úgyis ki kell borítani ezt az egész lámpatestet, úgyhogy majd ezt hagyom így a második felvonásra. Először nézzük meg, hogy lehetne bekötni akkor ezt a USB töltőt. Mutatom, hogy valahol itt egy csavar, meg itt van a másik oldalon. Hát megnézzük, hogy azzal mit tudunk csinálni, vagy ezzel ki fog-e jönni. Kíváncsi vagyok. Itt a másik felén van még egy. Ígyni. Megmozdult. Megmozdult, de valami fölül lehet, hogy be van pattintva még. Nem. Ja, nem kellett pattintani semmit. Itt van két fül. Látjátok? Na, melyik kamera talán az látja. Itt van két fül. Megmutatom, hogy itt is van egy ellenkező, és akkor csak simán benne van. Úgyhogy erre kéne egy rongy. Na, megint itt ez a zöld. A múltkor ugye a kipufogóhoz tettem. Ezt ide ráteszem. És akkor így van. Így vagyunk. Na most, hogy itt milyen előkészítés van, nem tudom, itt semmilyen. Ja, de itt van-e? Itt van egy szabad. Várjátok, le tudom ezt innen húzni. Várjátok, és ez lehet, hogy pont olyan. Mert ugye ezt, ahogy mutattam, föl lehet tenni úgy, hogy közvetlenül rákötöm az akkumulátorra. Így, és akkor ugye itt van nekünk egy biztosítékunk, kis üveg. Látok ezt így. De rá lehet kötni elvileg ilyen előkészítésekre is, mert akkor annyi, hogy itt ezt szét kell húzni, és akkor ugye ez a rész leesik, ezt félre rakjuk, és akkor ugye megmarad ez. Na most nem tudom, hogy ez kompatibilis-e. Hát ez nem kompatibilis. Vagy nem is ide menne bele? Fene tudja. Mindegy, ezzel nem kompatibilis. Sajnos. Úgyhogy egy az egyben nem lehetne kötni. Sajnos. Ezt nem tudom leszedni innen. Hát mindegy. Túljárunk az eszén. Mert lecsavarozom ott az egész foglalatot. Így. Aztán akkor megnézzük. Alul kellett megnyomni. Így. És akkor elvileg itt be kéne nyomni ezt. Jó van. Teljesen rossz helyen akartam én ezt nyomkodni.
Na, mindegy, levettük. Na, hoztam egy multimétert. Azt mondja, hogy egy voltmérő, egyenáram legyen. Hát ezt nem tudom, hogy oda tudom-e úgy valahova tenni, hogy lássa valamelyik kamera. De megpróbálom, talán így. Hanem akkor el kell, hogy higgyétek, hogy amit mondok. Hopp, ezt leszedjük még. Na, akkor így. Hát nem nagyon látok áramot. Lehet, hogy ezt engedélyezni kéne tényleg szoftveresen. Megpróbáljam elindítani? Hát ha úgy. Aha. Igen, csak ha a generátor jár, akkor van benne áram. 14 és fél, igen, töltés van. Töltés alatt megy. Na, ez viszont akkor jó hír, mert akkor annyit kell csinálnom, hogy kell egy ezzel kompatibilis csatlakozófej ehhez, és akkor be tudom ide kötni. Ez szenzációs, mert akkor olyan lesz, mint a nagykönyvben, hogy csak úgy, ha gyújtás van rajta, illetve ha jár a motor és van töltés, akkor lesz a szivargyújtóba áram, és az nekem tökéletes. Úgyhogy, hát mindegy, akkor ez majd egy következő videóban lesz. Az a lényeg, ja, ezt le is kell fényképeznem akkor, hogy ez milyen csatlakozó, megpróbálok ilyet venni. No, akkor megpróbáljuk összerakni, hát ha nem rontjuk el. Akkor ezt vissza. Én próbáltam oldalról nyomkodni, mert úgy láttam, hogy ott kell, de közben nem, mert itt van fönt egy ilyen kis pöcök, így, és akkor ez így könnyen vissza is ment. Ez meg valahogy így kell, hogy legyen, és akkor innen tudom ráhúzni, és akkor ugye ezt így illeszkedik a helyére. Hát nagyon nem kell lehúzni, mert ugye ez csak egy műanyag menet. Ezeket vissza akkor így a helyükre. Azt hiszem így voltak. Így, már milyen poros bent, basszus, attól a kis... Ja igen, mert mögötte luk van. Na, ezt kitörlöm most, ha már itt vagyunk, vagy szétszedtük. Na, és akkor, ugye, itt vannak alatta a menetek, valahogy úgy kell ezt visszatenni, hogy ez a rész, ez beférjen. Hopp, ugye a pöcköknél kell a helyére tenni, így alulról, így, és tulajdonképpen ennyi. Igen, nem is tud elforogni, mert a pöcök fogja. Na, már önmagában is milyen jó megáll. Jöhetnek vissza a csavarok. Itt a másik felén is. Kézzel betekerjük. Mindjárt megnézzük, hogy elrontottuk-e, ha megtalálom a gyújtás kapcsolót. De nem, működik. Reflektor is, király. Na, akkor ezzel meg vagyunk. Na az, hogy itt leszedjük, itt szinte mindenhez. No, az így nem fog menni. 12-es kulcs kell. De jó, meg van húzva. Azt a mindenit. Azt hittem megindítjuk, az kész lesz. De nem. Mibe van ez a menet? Valami gumiba? Vagy ilyen nehéz?
Szerintem az van, hogy belülről van valami csavar, és az elforog. Magyarán mondva, szét kell megint szedni a fényszórót. Látjátok? Na, kell hoznom egy villást, vagy a krovának a másik felét megfogom. Na, akkor, ja, igen. Így azért mindjárt más. Mindjárt másabb. Ja, igen, csak így meg így meg viszonylag nehéz lesz föltenni. Hiszen ez ide menne bele. Ugye? Csak ez esetben. Akkor hogy teszem vissza a fényszórót? Haha, akkor ez a történet most itt megbukott. Mert ez így oké lenne, de hogy mögötte be lehetne bújtatni? Nem annyira. Meg amúgy is rövid. Ja. Hát akkor ez így nem nyert hangszórót. Pedig kemény 800 forintért vettem ezt a rácsot a Temun. De ez így nem fog felkerülni. Mert ugye akkor nem bírom rögzíteni a saját csavarjával, de majd erre kitalálok még valamit, ezt nem adjuk föl, de így is úgyis a fül az nem lenne elég hosszú, mert nem fér mögé a fényszóró. Hát sajnálom. Akkor, ahogy látni, visszaállítottam az eredeti állapotot, visszaraktam a lámpát, viszont ugye nem mondom azt, hogy teljesen felesleges volt az egész, hiszen megtudtuk azt, hogy a szivargyújtós kérdéssel érdemes foglalkozni, hiszen ki tudjuk onnan venni az áramot, méghozzá úgy, hogy csak akkor legyen feszültség alatt az egész, hogyha gyújtás van rajta, illetve jár a motor. Na, hát a másik dolog, ugye a fényszórórács, arra meg azt találtam ki, hogy mivel úgyis kell egy másik fület gyártani hozzá, majd amikor én elmegyek a Patrik barátomhoz, hogy hegezgessen nekem oda egy másik fület, akkor készítettek vele egy olyan 8-as anyát, aminek az oldalára, valamelyik lapjára föl van hegesztve egy ilyen kis kiálló csap, és akkor, ahogy forog, az majd lesz egy olyan pont, ahol elakad a fényszóróba, és akkor úgy le lehet majd húzni ezt az anyát, reményeim szerint. Úgyhogy nincs is más hátra, mint hogy elköszönjek. Sziasztok, további szép napot mindenkinek!